Kiskorú esetében mindig ez a fő cél. Történelem szakon végeztem, illetve szociológusként az egyetemen, és az utolsó évenben, mikor a diplomámat írtam, egy ismerősöm itt dolgozott. Teljesen véletlenül kerültem ide, ő szólt, hogy itt van egy üres álláslehetőség, mondom, diplomaírás közben belefér, hogy elhelyezkedjek valahol dolgozni. Ez 19 évvel ezelőtt volt. Családsegítőként. Korábban családgondozóként dolgoztunk, de ez csak a törvényi változások kapcsán módosult a nevünk. Ugyanazt a feladatot látjuk el, mint korábban, csak most családsegítő az elnevezésünk. Kétféle lehetőség van. Az egyik, hogy ő önként bejön, mert valamihez segítséget kér, és ezért keres fel minket. A másik, hogy jelzés jön, itt a legtöbb esetben vagy kiskorúra vonatkozóan, vagy pedig már egy gondokolt személyre vonatkozóan. Nagyon sokan azonosítanak minket a gyámhivatallal, és mindig kihangsúlyozom én is, meg a kollégáim is, hogy mi a családsegítő, és erre a családsegítő és gyermekjóléti szolgálat, de a hangsúly a családsegítőn van, hogy segíteni megyünk, tehát a segítő szándékot hangsúlyozzuk ki. Minden esetben, tehát nem az a célja se nekünk, sem pedig az államnak, meg a kormánynak, meg a bürokráciának se, hogy a gyereket kiemeljük a családból. Ehhez vagyunk mi az első lépcsőfok, és kimegyünk, fölvesszük a kapcsolatot vele a veszélyeztetés miatt. A szülő együttműködése velünk önkéntes. Ha ez megvalósul, és a veszélyeztetettséget sikerül megszüntetni a mi segítségünkkel, és a szülő együttműködésével, mert az a nagyobb hangsúly, tehát a szülőn múlik egyébként, akkor én úgy gondolom, hogy ez a család számára is egyszerűbb nekünk is, viszont ha az együttműködés nem valósul meg, akkor a gyámhivatalt be kell vonni, és ez ekkor kerül a kiskorú védelembevételre. Még akkor is van egyéb lehetőség, mielőtt a gyermeket kiemelik a családból. Tehát az a legvégső eset. A legegyszerűbb az, amikor csak sima beszélgetés, ezt hívjuk ilyen segítő beszélgetésnek. Akár van egy krízis helyzete, de egy beszélgetés kimozdítja abból az állott helyzetéből, amibe belekerült, pont azért, mert valami miatt szorult helyzetbe került, és egy beszélgetés ez tovább tudja lendíteni azon a mélyponton. Ez tényleg így a legegyszerűbb esetek, de vannak, ahol adósságkezelés, tehát hogyha elmaradás van, lakbér, víz, villany, közüzemi szolgáltatók felé, abba tudunk segíteni. Van is ilyen szolgáltatásunk, az adósságkezelési szolgáltatás. Van jogi tanácsadásunk, tehát ha valaki jogi problémával keres meg minket, akkor elsősorban mi nyilván az adott keretek között mi próbálunk neki tanácsot adni. Mentális, pszichés megsegítés van, népkonyhai segítségnyújtásunk is van, hogyha valakinek a mindennapi főtétel jelent problémát. 19 év az tágfogalom, mert 16-ig gyermekvédelmi probléma nem volt itt kezelve. Tehát az ugye szét volt választva. Tehát addig alapvetően adósságkezelés volt az egyik fő probléma, vagy a fő probléma csoport, amivel fölkerestek, és ennek kapcsán én találkoztam, illetve még ilyen családon belüli nem bántalmazás, nem családon belüli konfliktusok megoldásához kértek segítséget. Nem jön ki a fiatal pár az anyóssal, az apóssal, ugye itt a kerületben az egy jellemző, hogy szűk területen, kis négyzetméteren laknak sokan, több generáció, és az ebből adódó feszültségek, problémák azok, amik így előjönnek. Igen, volt úgy, hogy kimentem, nem azért, hogy most a másikat számon kérjem, mert azt szoktam mondani, az igazság valahol mindig középen van. Mind a kettőnek igaza van, csak más nézőpontból nézik. Tehát és valahogy ezeket a nézőpontokat kell picit közelíteni egymáshoz. Nem az ellentéteket kihangsúlyozva, hanem azokat a pontokat, ahol viszonylag van közös megegyezés, és akkor arra azt hangsúlyozva, vagy azt kiemelve. Én egyébként ideiglenesnek gondoltam, tehát én úgy gondoltam, hogy addig, amíg befejezem a szakdolgozatomat, amíg lediplomázok, addig itt leszek, és megszerettem. Én megszerettem a 8. kerületet, a reklám kedvéért mondom, jól éreztem itt magam, és a munkámat is megszerettem, a kollégákat is. Amiért maradok, én ezt most is szeretem, már jogosan merül fel, hogy 11 év után, vagy
2011-től jöttem vissza 9 éve, hogy már valahogy hozná, hogy már váltsak, hogy menjek, de valahogy még mindig nem érzem a szükségét. Picit azért úgy megvan a lehetőség itt is a változatosságra, ha mi kezdeményezők vagy fogadóképesek vagyunk.